Ignác? Ez már veszély, vagy mi? Várj meg a piros pötty. Ja, ott, most. Á, szuper. Na, bárki, aki látja ezt a videót és megtalálja, az légy szíves mondja meg anyunak és apunak, hogy nagyon szeretem. Ja, és a kiskutyámnak, Totónak is mondja meg ezt, jó? Oké? De ha már világvége lesz, ki találja meg ezt a videót szerinted? Mindegy, ha bárki túléli ezt az egészet, az légy szíves, ne felejts el ezt, jó? Oké, és kösz, csá! Na, minden meg valamit összeírtunk. Chips van. Sör van? Házi technika is van. Cigi. Ezt elfelejtettem. Jó? Bocs. Nem már. Azt most tényleg ki akartam próbálni. Jó, bocs. Jó, Na. mindegy, bontsuk akkor a chipseket. Van ilyen pufi, valami perec, van paprikás, hagymás, meg sajtos chips, meg valami csokis cucc. Jó, hát ilyen hagymásod biztos, hogy nem, mert büdös lesz a szem. Jó? Nem tök mindegy. Nem hiszem, hogy ez alatt a 15 perc alatt bárkivel is csókolózni fogsz. Hm? Vagy igen? Hát most már biztos, hogy nem. Nekem jó lesz a hagymás. A pufit letszik. Én a békönöset. Olyan nincs. Akkor milyen van? Van sajtos, paprikás, csokis, meg a perec. Akkor paprikásot. Jó, én a sajtosat. Az nem baj, ha lábszagú lesz a szád? Jó, a csokisat jó légy. A perec vagy a sajtos? Sajtosat kérek. Nem látszom ilyet. Hallod? Most úgy meginduljuk egy sört. Meginduljuk egy sört. Jó, szedjem, légy szó. Ja, nem kérek. Se jó? Nem. Koráim. Menne. És most mit szólnátok egy kis HP-hoz? Támogatom. Nem. Most komolyan az utolsó napon is Harry Pottert akartok nézni. Mi van? Debil vagy. Nem Harry Potter. Házi pálinka. Megvan? Jó, hát tök mindegy, már attól is pálinka szagú lesz a szám. Akkor bazd meg! Nem iszol. Mindenki így van legalább egy kupicával, hogy megérezze az ízét. Az sok lett. Ó, nem, ő nem iszik. Nem. Ő nem. Egészség. Egészség. Hát akkor chips volt, sör volt, pálinkáztunk is, cigizni azt ugye már nem fogunk. Hát persze, hogy nem fogunk. Van még valami, amit kipróbálnátok, mielőtt meghalunk? Nem tudom, hogy hogy vagytok vele, de én a szexet azt én kipróbálnám. Ja, most én is. Mi? Már mi nem úgy? Nem, hogy is, nem. Mehet helyzet volt. Na, hol, mit akarsz? Szóval, lányok, Hát nem tudom, van még arra időnk. mennyi időnk van még? 7 perc. Bőven. Akkor menjünk. És te mit szólsz, ha mondjuk nem mennék? Hát, nem tudom, én még nem próbáltam ilyet. Hát, én se. Ha? Megyünk? Jó, menjünk. Te Günther, most tényleg vége lesz mindennek? Hát nagyon úgy néz ki. Igen.
Az nem jó. Pech. Amúgy tudod, hogy honnan ered ez az egész? Hát egészen véletlenül tisztában vagyok vele. A maják szerint 2012. 12. hó 21-én 12 óra 21. Szóval 12 óra 21 perckor, azaz 6 perc múlva egy titokzatos Nibiru nevű bolygó halad el a Föld mellett, ami miatt megcserélődnek a mágneses pólusok, és megállítja a Föld forgását, hatalmas földrengések, szökőállók lesznek, és milliárdok halnak kinkeserves halált. Értem. Hát, ja. Nem szexelünk mi is gyorsan? De! Jó. Hát nem tudom, csajok. Annyira nem. Nem. Nekem sem. Nem. Ennyi időnk van még. Várjál. 20 másodperc. 20 másodperc, akkor 20 másodperc. Gyerünk! Gyerünk. Álljunk körbe. Jó, gyertek. Most akkor visszaszámolok. 5, 4, 3, 2, 1. Szervusztok. Túléltük! Túléltük! Én megyek. Igen, annyi Jó, Sziasztok! Kikísérletíteket. Ja, sziasztok! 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 Hello. Hát srácok, ez nem volt semmi. Ja, nem volt. És az a helyzet, hogy szexeltünk is. Bizony. Szexeltünk. Hát tudod, Günther, nem volt hülyeség elterjeszteni a neten ezt a majás fasságot. Ja, tényleg nem.